Živé medzi bodrodzí, élő bodrok köz. Bodrog folyó és völgye Kelet-Szlovákiában ered, Zemplén község határában, majd 12 folyamkilométert megtéve lép be Magyarország északkeleti csücskébe, és 52 folyamkilométer múlva Tokajdál egyesül a Tiszával. Később Szerbiában, a Dunába torkol, és jut el lassan hömpölyögve a Fekete-tengerbe. Vízgyűjtőjének túlnyomó része Kelet-Szlovákiában és az ukrajnai Kárpátalján található. A Bodrog nevet a Latorca és az Ondava folyók találkozásánál veszi fel. A 65 folyamkilométer hosszúságú Bodrog völgyének mind a szlovákiai, mind pedig a magyarországi szakasza egyedülállóan gazdag és változatos természeti környezetben halad végig. A folyót kísérő galériaerdők és a folyamszabályozások időszakában levágott morotvák vízivilágának jó része az Európai Unió ökológiai hálózatának, a Natura 2000 hálózatnak is a része, amely gazdag madárvilággal bír, így találkozhatunk itt guvattal, nagykócsaggal, barna réti héjával, cigányrécével, búbos vöcsökkel és nyári luddal is. Ebben a térségben, a Bodrog folyó völgyében tevékenykedik a BirdLife Slovensko szervezet, amely a felső Bodrog közben aktív a természet- és madárvédelem területén, míg a magyarországi alsó Bodrog közben a Bodrog Egyesület az, amely a zöldkör szervezettel karöltve hasonló tevékenységet fejt ki a természeti értékek védelmében, élőhely és fajvédelmi programokkal, valamint természetvédelmi szemléletformálással. Ismerjük meg elsőként a BirdLife Slovensko munkáját. Slovenská ornitologická spoločnosť BirdLife Slovensko je občianske združenie zamerané, alebo ktorého poslaním je ochrana prírody, najmä voľne žijúceho vtáctva. Pôsobnosť máme celoslovenskú, máme približne 1000 členov v celej krajine, ale množstvo aktivít máme práve tu v Medzibodroží a na juhu východného Slovenska, na slovensko-maďarskom pohraničí, kde sa zameriavame najmä na ochranu mokradí, na prácu s verejnosťou, na zvyšovanie verejného povedomia. Naše projekty sú zamerané na budovanie stavidiel, prehlbovanie mokradí, opravu hrádzi a tým vytváranie biotopov pre vodné vtáky prioritne, ale vlastne celú prírodu, ktorá tu na juhu východného Slovenska je doposiaľ veľmi zachovala. Aktívni v tomto území sme približne
10 až 15 rokov. Veľmi úzko spolupracujeme s miestnymi občianskymi združeniami, ktoré sa venujú najmä ekovýchove a ochrane prírody. A v posledných rokoch sme nadviazali veľmi dobrú spoluprácu aj s maďarskými partnermi, s ktorými spolupracujeme už na troch veľmi pekných a dôležitých projektoch. Obnovili sme v tomto území už viac ako 20 lokalít mokradných, kde sme obnovili mokrade na rozlohe viac ako 200 hektárov. Také najväčšie a najvýznamnejšie lokality sa nachádzajú pri Beši a Čičarovciach, kde sme pomocou stavidiel obnovili vodný režim a zaplavili lokality a mokrade s rozlohou okolo 1000 hektárov. Ďalej sme napríklad v obci Vojka prehlbili starú časť ramena Tice, kde sa obnovila mokrať, ktorá bola zazemnená a zarastená výstavbou, respektíve rekonštrukciou viacerých stavidiel. Zadržiavame vodu v ramenách Tice alebo v mŕtvých ramenách Bodrogu od Svinice až od Sviníc až po Svetu Máriu. A taktiež pomocou čerpadla aktívne prečerpávame vodu v jarnom období do lokalít, ktoré sú izolované a nemajú dostatok vody pre prírodu a pre hniezdenie vtákov. Medzibodrožie je širšie územie na juhu východného Slovenska, ktoré hraničí s Maďarskom, a veľmi typické je pre ňoho, pre tento región, a také vlastne udávajúce prírodné hodnoty tomuto územiu sú veľké nížinné rieky Latorica, Bodrog, Ondava, Laborec, ktoré týmto územím pretekajú a sú typické jarnými záplavami. Kvôli reguláciám vôd, odvodneniu územia sa prestali opakovať pravidelné rozsiahle záplavy a mnohé lokality vysychajú, ale napriek tomu sa zachovali veľmi vzácne mokrade, ako sú ramená Tice, ramsárska lokalita na rieke Tisa alebo na Latorici. Je tu vyhlásené chránené vtáčie územie Medzibodrožie, viacero maloplošných rezervácií, ktoré sú veľmi dôležité pre ochranu biodiverzity. Nachádzajú sa tu v tomto území najväčšie hniezdne kolónie volavkovitých vtákov, ako je beluša veľká alebo volavka purpurová, najvýznamnejšia populácia bučiaka veľkého v celej krajine, alebo jedna z mála pravidelných lokalít, kde hniezdí chochlačka bielooka, rôzne druhy chriašteľov a ďalšie významné chránené vodné druhy vtákov. A Bodrog folyó szlovákiai szakasza mentén, illetve annak térségében került kialakításra a Latorca tájvédelmi körzet, valamint ugyancsak itt található a Ladmóc község felé emelkedő Kasvár természetvédelmi terület, továbbá a Tajba természetvédelmi terület, amely a mocsári teknősök féltve őrzött élő és szaporodó helye. Ugyanitt került kijelölésre a Bodrog köz különleges madárvédelmi területe, mint a Natura 2000 ökológiai hálózat része. Ez Szlovákia délkeleti csücskében 34 000 hektár területen helyezkedik el, és 37 európai jelentőségű madárfaj megóvása érdekében nyilvánították védetté. Vannak köztük vízi, erdei, mezőgazdasági területekre jellemző, illetve vizes élőhelyekhez kevésbé kötődő fajok. A területet ősidők óta a nagy síkvidéki folyók formálták, mint a Bodrog, a Latorca, a Laborc, az Ondava és a Tisza. Bár már mindegyiket szabályozták és védőgátakkal szegélyezték, múltbéli tájformáló tevékenységük maradványaként még mindig megtalálhatók itt a holtágak, a mocsarak és a terepmélyedések hálózatrendszere.
különféle élőhelyek sokszínű mozaikja, a gazdag madárközösség mellett rovarok, hüllők és más élőlények fajgazdag csoportjainak is jó létfeltételeket biztosít. Ezeket a területeket az utóbbi időktől számos fenyegetés éri. Az emberi tevékenységnek az erdei élőhelyekre ható megnövekedett terhelése és az intenzív mezőgazdaság mellett jelentős az alacsony és rendszertelen eloszlású évi csapadékmennyiség miatti aszály hatása is, amely a vizes élőhelyek több mint felét fokozatosan kiszáradással fenyegeti. Ezért a jövő egyik legnagyobb természetvédelmi kihívása a bodrok közi vizes élőhelyek állapotának javítása. V Medzibodroži sa nachádzali a nachádzajú doposiaľ najvýznamnejšie, najväčšie hniezdne kolónie, najmä volavkovitých, ale aj ďalších vodných druhov vtákov. To prostredie sa v posledných rokoch, a nielen v posledných rokoch, ale posledných možno 50-60 rokov veľmi výrazne zmenilo kvôli odvodneniu a vybudovaniu hrádzi. Zanikajú a zanikli mnohé významné mokrade a aj v súčasnosti pozorujeme zmeny a pozorujeme, že niektoré kolónie zanikajú, iné vznikajú na iných lokalitách. Takým príkladom môže byť napríklad mokrať, ktorá sa nachádzala na okraji Kráľovského chlmca, kde vo vrbinách zaplavených vodou hniezdilo viac ako 1000 párov chavkošov nočných ešte v roku 2010-11. Potom prišli veľmi suché roky s veľmi teplými, horúcimi letami a mokrať v podstate zanikla. V priebehu 5 rokov. V súčasnosti tam nehniezdí ani jeden chavkoš a vyzeralo to tak, že kolónia chavkošov sa už nikde v Medzibodroži neobnoví, ale od roku 2016 sme začali s našimi ochranárskymi aktivitami, začali sme prečerpávať vodu do takých izolovaných mokradí, kde nebolo možné iným spôsobom vodu dostať. A vďaka týmto opatreniam sa vytvorila pri obci Strážne nová hniezdna kolónia, ktorá v súčasnosti má okolo 200 párov. Pridali sa k ním beluše veľké, ktorých tam hniezdí v súčasnosti viac ako 70 párov, viac ako 10 párov volaviek purpurových. Ozýva sa z týchto močiarov bučiak veľký. Pravidelne sa tu v hniezdnom období vyskytujú chochlačky bielovke a nebyť týchto opatrení, tak tieto druhy by sme v posledných rokoch z územia Medzibodrožia úplne stratili. Takže sú veľmi dôležité a vidíme aj praktický význam ochranárskych opatrení a aktivít ochrany prírody, nie len tej treťosektorovej, nie len občianskych združení a aktivistov, ale aj štátnej ochrany prírody a v úzkej spolupráci s vodohospodárskym podnikom. Ďalšími druhmi, ďalšou kolóniou, ktorá sa veľmi zmenila, je kolónia volaviek popolavých na Tice, kde bolo viac ako 200 párov pri obci Svinice a tá tiež v dôsledku extrémneho sucha úplne zanikla. Časť tej populácie sa presunula do novej kolónie na ramene Maloďa alebo Malodňa v strede nad Bodrogom, kde hniezdi 40 párov. A časť sa presunula do prečerpávaných lokalít pri Strážnom. A práve v minulom roku sa objavili aj na ramene Tice pri obci Rad v úplne novej lokalite. Ezt a mesés tájat évente több alkalommal önti el úszó hulladékáradat az Európai Unió határain túlról, az ukrajnai Kárpátaljáról. Ennek oka, hogy keleti szomszédunknál, bár hasonlóak a lakosság vásárlási szokásai, a fogyasztási struktúra,
azaz szeretnek ott is mindent egyszer használatos műanyagba csomagolni, de hiányzik hozzá a megfelelő hulladékgazdálkodási rendszer. Nincsenek szelektív gyűjtőszigetek, sőt, többnyire megfelelő hulladék lerakók sem. Ezen áldatlan állapot felszámolására, a Bodrog Egyesület kezdeményezésére egy maréknyi önkéntes arra vállalkozott, hogy megtisztítsa a Bodrog folyót a vízfelszínén lebegő, úszó hulladéktól. Az önkénteseken kívül a kezdeményezéshez számos önkormányzat is csatlakozott. Bodrog-Olaszi, Olasz-Liszka és Szegi, akik vagy tevőlegesen szedték az önkéntesekkel a hulladékot a saját községüket érintő folyószakaszon, vagy vendégül látták frissítővel és bíztatásukkal az aktivistákat. Az önkéntes programhoz 28 önkéntes csatlakozott, akik 2020. szeptemberében néhány nap alatt 54 folyamkilométernyi szakaszon 339 zsákban 2881 kg hulladékot gyűjtöttek össze a folyó Felsőberecki-Tokaj közötti szakaszán. A Bodrog folyó Magyarország területére belépve az Alsóberecki közúti híd után a Long erdő természetvédelmi területe haladt keresztül, amelyet a folyó kettészel és mindkét oldalán értékes ártéri és egyéb erdei életközösségeknek az otthona. Az erdőtömbbe ékelődő holtágak és mocsarak különleges élőhelyi adottságokat teremtenek és nagy mértékben fokozzák a terület diverzitását. Ezt követően számos holtág található a folyó bal partján, amelyek a folyamszabályozás következtében kerültek levágásra a 100-150 évvel ezelőtti vízrendezések idején. Ezek közül a legnagyobb kanyarulat Sárospatak város magasságában került levágásra, ez a Berek, amely értékes vizes élőhely és a helyiek számára fontos horgászvíz. Hasonlóan értékes természetes élőhely a Bodrog-Olaszi község közeli Csizmár holtág, amelynek zsugorodó vízteste számos vízi életmódhoz kötődő madár fészkelő, táplálkozó és pihenőhelye. Elzártságának köszönhetően, amelynek zavartalanságát is köszönheti, a holtágat ölelő galériaerdők és a füves élőhelyek szintén megőrzésre méltóak. Lentebb haladva találjuk a Tokaj-Bodrogzug tájvédelmi körzetet, amelynek élővilágát a terület kiváló ismerője, Petrovics Zoltán természetvédelmi mérnök mutatja be számunkra. A Tokaji hegyen vagyunk a hétszőlő szőlőbirtoknak a terület határán, ahol találkozik a természeti környezet a művelt agrár környezettel, és hát igen, élesen elkülönül a két terület. Itt mellettünk, ahol tettünk egy rövidebb sétát, rendkívül sok növényfajt láttunk, sok közte a védett, kiemelendő, a fokozottan védett gyapjas csűrtfű, és hát szépen virágoznak most már itt a fák és a virágos kőrisek, sok a ragadozó madár, láttunk fekete gólyát, hollót, ölyvet, rétisast, szinte valami mindig van a levegőbe, és hát rendkívül változatos a Tokaji hegynek. Mondhatom azt, hogy minden négyzetméter egy csoda, hiszen ezen a Tokaji hegyen találkozik sok minden,
faj, ami az elterjedése szempontjából vagy mediterrán elterjedésű, vagy pedig északi. Ilyen például a Tokaji-hegy északi oldalán például hóvirágmezők vannak, míg ugyanakkor itt a déli kitettségű oldalakon pedig ezeken a lösz gyepeken, itt pedig a mediterrán elterjedésű fajok, ilyen, mint az előbb említett gyapjas csőtfű, de ilyen a pusztai meténk, ami most mindenütt virágzik, ilyen a gyapjas őszi rózsa, ami szintén fokozottan védett a Tokaji-hegynek az egyik ritkossága. És hát ezekhez a növényfajokhoz bizony kapcsolódnak állatfajok, mindenféle állatfajok. Most a rövid sétán láttunk sok zöld gyíkot, fürge gyíkot, láttunk lábatlan gyíkot, sok szép növényt, lepke közül, ami kiemelendő, a plebejus boglárka, amit feltétlen meg kell említeni. Egy példányát láttunk, hát biztos még azok később fognak majd repülni. És hát lehet látni, hogy ezek a természetes élőhelyek, ezek a rendkívül értékes gyepek bizony erdősülnek be. Elég nagy a vadállomány, tehát láttuk a gyepeken is, hogy a disznónak a dúrásait, és ahol a disznó felszakítja a záródott gyep társulást, ott már mindenféle fafajok jelennek majd meg. Tehát ezekre kellene igen odafigyelnünk, hiszen ha ránézünk a Tokaji-hegyre, bármilyen irányból látjuk a telepített fenyveseket, amik nem idevalók. Sok helyen ott van a közönséges fehér akác, nagy területeket foglal el. És hát talán még időben vagyunk, hogy megóvjuk. Itt, ahol ma tettünk egy sétát, nincsen olyan óriási nagy probléma, de már a nyugati oldalon mindenfele ott van a ecetfa, ott van a bálványfa. Olyan tömegekben jelent meg a bálványfa, hogy az egész Tokaji-hegyet egy 15-20 év alatt be fogja borítani. És annyira agresszív növény, hiszen nem egy hazai fafajról van szó, hogy ez óriási problémát fog okozni. Tehát utolsó pillanatban vagyunk még, hogy cselekedjünk, megvédjük ezeket a záró, beerdősülő gyepeket, és megvédjük azokat a szép helyeket, amik rengeteg ritka, hazánkban ritka, Kárpát-medencében is ritka növényfajnak és állatfajnak biztosítanak élőhelyet. Csatlakozzon ön is a természetvédelemmel foglalkozó szervezetek egyre növekvő önkéntes táborához, vagy támogassa azok munkáját, mert csak közösen óvhatjuk meg természeti értékeinket a jövő nemzedékek számára. Film az Európai Unió és a Szlovák Köztársaság kormánya által finanszírozott Szlovákia-Magyarország határon átnyúló együttműködési program kisprojekt alapja által támogatott Bodrog az Élő Folyó című konzorciumű együttműködésben megvalósuló projekt keretében került összeállításra.